köszönhettünk. Kisábel Lukács vagyok, a Dorkász Alapítvány igazgatója, és nagyon nagy öröm számunkra, hogy itt köszöntetem a körünkben Ineke Rojtert, welcome Ineke, aki már 6. éve jár Magyarországra. Kezdtük vele a hátrányos helyzetű gyermekek táboroztatásával, ahova bevezette a művészetterápiás módszerét, és néhány évvel ezelőtt pedig elkezdtünk a javítóintézetekben is foglalkozásokat szervezni, börtönmissziós hétvégéket, sőt minden nyáron most már 4. éve beviszünk egy börtönmissziós Dorkász tábort a javítóba, ugye ők így nem jöhetnek, tehát bevisszük a tábort. És Ineke rajzterapeutaként, művészetterapeutaként működik Hollandiában, Andijkban, és mindig hoz újabb és újabb ötleteket és módszereket, hogy hogyan érhetjük el javarészt a fiatalokat, dolgozik több generációs családokkal is, de a minden módszerének a lényege az, hogy lemenjünk az érzelmek szintjére, és segítsünk az embereknek beazonosítani az érzelmeinket, befelé figyelni, szavakba önteni mindezt, és ugye ezek a módszerek hozzájárulnak ahhoz, hogy egy olyan hosszabb távú fejlődést érjünk el a családoknál, ami kimozdítja őket abból a szemléletmódból, ami a szegénységhez, a mély szegénységhez köthető. Itt nagyon gyakran több generációs ilyen problémákról beszélünk, és ezekből a mintákból szeretnénk őket kimozdítani. Megváltozott életek, ez a Dorkásznak a mottója, és ez a célunk, hogy kimozdítsuk a szegényeket az áldozatszerepből, a panaszkodásból, a hárításból, hogy ne fenntartsuk, hanem megoldjuk a szegénységet. Úgyhogy az Inekével való együttműködésünk egy újabb mérföldkőhöz érkezett, amikor is 2 évvel ezelőtt amúgy egy társasjátékot, egy művészetterápiás társasjátékot talált ki és hozott el Magyarországra, most pedig egy Szimbólumkönyvet, ami nagyon érdekes módon akkor indult el, amikor mielőtt még kitört volna a háború. És ennek a Szimbólumkönyvnek majd Ineke picit beszél arról, hogy hogyan működik is ez, de tulajdonképpen az a célja, hogy a rajz univerzális nyelvét használja arra, hogy kapcsolatban lépjünk egymással, és ez egy rendkívül jó módszer például a hátrányos helyzetű embereknél, például a javítóintézetben, ahol sokan, bár 10 évesek, azzal küzdenek, hogy az írás-olvasás nem megy olyan szinten, amilyen szinten kellene, hogy menjen. És bizony, mikor megérkezett a Dorkász táborunkba 200 menekült, akkor rögtön felcsillant a szemünk, mikor látjuk azt, hogy mély szegénységből érkező, aluliskolázott felnőttek és gyermekek érkeztek, hogy mennyire jó lesz, hasznos lesz nekünk is ez a könyv, amikor a rajz erejét és szimbólumait használva kommunikálhatunk velük. Úgyhogy én most átadnám Inekének a szót, ő beszél arról, hogy hogyan is működik ez a könyv, hogy jött létre és mire használható, és azért van itt a tábla, hogy itt be is mutassa ezt, és tulajdonképpen igen, én ezzel zárnám az én felszólalásomat, és szeretettel várjuk ezt követően a kérdéseket is. So I give it over to you, and special welcome again. I talked a little bit about the background and the refugees and how good it is to bring it to the people who cannot read and write, and the power of the drawing language. So over to you, and I will translate, and at the end they can ask questions. Okay. Now, I'm Ineke Ruyter, I'm from Holland. Ineke Ruyter vagyok, Hollandiából érkeztem. And I'm a drawing specialist. És egy rajzterapeuta vagyok. I use my drawing for communication. Arra használom a rajznyelvét, hogy kommunikáljak. And I speak a little words of Hungarian. Egy pár szót tudok magyarul. But I know that is when I'm using my drawing language, I can talk with everybody. De azt tapasztaltam, hogy amikor a rajznyelvét használom, akkor mindenkivel tudok beszélni. Maybe I can show you what I mean. Én meg is mutatom, mire gondolok.
when you are talking with people, amikor beszélgetsz emberekkel, then you have a lot of information, akkor nagyon sok információ áramlik, and you are hearing that with your ears, hallod a füleddel, but it's also a lot of blah blah blah. és nagyon sok szó is elhangzik, nagyon sok And that is információ, coming in your mind, és ez belép az elménkbe, but also in your body. de a testünkre is hatással van. And I believe when you are using your pictures, it is easier to talk with children, but also with adults. És amikor képeket használunk, akkor könnyen megkönnyítjük a dolgunkat nem csak a gyerekeknek, hanem a felnőtteknek is. And a lot of people are thinking that pictures are only for children, but I believe, and I have also the experience, that you can talk with everybody in pictures. És sokszor azt hiszük, hogy csak a gyerekek értékelik a képeket, de én abban hiszek, hogy a felnőtteknek is nagyon nagy szüksége van arra, hogy képeket is használjuk a kommunikációhoz. It is about emotions. Ez az érzelmekről szól. And that is in Dutch and in Hungarian the same, of course. És akár magyarul vagy hollandul rajzolja le, ez ugyanazt jelenti. And also for refugees, what we have here on the campus. És itt élünk 200 menekülttel, számukra is ugyanezt jelenti. So that means also that drawing language, it is a language like Hungarian or Dutch or English. It is a language. A rajz is ezáltal, tehát látjuk, hogy egy nyelv. Ez is olyan, mint a magyar vagy az angol. And how I start my book, it is about symbols, about difficult things, like how can you talk about pain, how can you talk about death. Azzal kezdődött a könyvnek az ötlete, hogy hogyan tud abba segíteni az embereknek, hogy a nehéz dolgokról segítsen. Beszéljenek, fájdalomról, halálról. And maybe deep heart things, when your heart is broken, how can you talk about that? Amikor összetört a szíved, akkor hogy tudsz erről beszélni? And a lot of people do not know how to talk about it, but then you can use the symbol book, how to start the conversation. És ezt tapasztalja, hogy nagyon sok ember nem tud beszélni az igazán nehéz dolgokról, és amikor van egy ilyen szimbólumkönyv előtted, akkor ez segíthet az elindulásban. And I believe also it is very good for presentations when you give the people a paper and a pen. When they are listening, they can also make a picture what they are hearing, and it's easier for remembering, for recording, for later. Then you know more about the topic than when you are only sitting and listening. És ugye ez hatékonyabbá is teszi akár az előadásmódot is, hogyha egy megbeszélést tartasz emberekkel, át akarsz adni egy információ anyagot, és ott van, hallják, látják, de hogyha arra kéred őket, hogy rajzoljunk együtt, akkor már jobban megmarad a folyamat, a sorrend, és egyszerűen hosszabb ideig emlékeznek rá. So I believe you can use it on school, you can use it in organizations, in the prison, and you can use it everywhere. És abban hiszek, hogy gyakorlatilag bárhol használhatjuk az oktatásban, az iskolákban, a javítóintézetben, a szervezetben, a cégeknél, a vállalatoknál, bárhol lehet használni. It is also a toolkit. Ez egy eszköztár is. That you are making your own physical words. It looks like a library. És kicsit olyan, mint amikor a szavaidat szimbólumokba öntöd, és egy kicsit ez olyan, mint egy könyvtár ezeknek a szavaknak. Because when you have a communication with somebody else, and then you are thinking about a difficult thing, oh, how can I share it? How can I use it? Then you can use the book and look to the word. How is the word? How can I draw it? You can look in the book, and then it is your library, and then you can use it in the conversation. Oh, it is about believing, or it is about mistakes, or it is about difficult things in your life. And then you have another conversation than only in the words, what is in your mind. I showed them the index. Tehát arról beszél ugye, hogy különböző szavak és különböző érzelmek lehetnek bennünk,
és ezek megmaradhatnak a szavak szintjén, és akkor beszélünk ezekről. De hogyha kikeressük az indexből, tehát a tartalomjegyzékből a különböző szavakat, látjuk, hogy ABC sorrendben vannak, és kikereshetjük, hogy milyen szimbólumokat, rajzokat mutat ő hozzá. Onnantól kezdve, hogy lerajzoljuk, és egy képet társítunk hozzá, egy másik szinten értelmezzük a szavakat. Tehát már nem csak a szavak szintén beszélünk, hanem már ott van egy másik dimenziója, egy másik színezete, egy másik mélyebb jelentése ennek. Yeah? Yeah. Okay. Yeah. I can show you a process how it's working. Maybe that is also an idea. Még egy gyakorlatot mutat, hogy működik a folyamat. I will show you how it works in a process. Majd mutatja a folyamatot. Let me see. This is number 1. Ez az első része. That is a man and he is falling down. Itt van egy ember, fejjel lefelé. He's falling down. Repül. And here he is sitting. And, what has happened now? És itt leesett, és ott ül, és mi történik most? And when you are showing that there is a problem, you can talk about the problem, when you show it, then everybody is understand it. A Hungarian person is understand this also, and also. And then... Tehát amikor csak beszélünk arról, hogy van egy probléma, nem feltétlenül látjuk, hogy miről van szó, de hogyha egy ilyet lát bárki tulajdonképpen univerzálisan, látjuk azt, hogy itt valami rossz történik. And you know also that nobody likes problems. Ezt is tudjuk, hogy senki sem szereti a problémákat. So you know also that you are thinking in opportunities. És rámutathatunk arra, hogy hogyan tudunk megoldásokban, lehetőségekben gondolkodni. And that is also in organizations, sometimes you have problems, big one or small one. Ez a vállalati céges életben is igaz, jönnek a problémák, kicsik és nagyok. We had it also with lunch, we know also an organization with problems, but what can you do? But when you are making a picture, then everybody is understanding that you're falling down and thinking, and then you have an idea to climb up. And when you climb up, then on the end you are sitting here and happy because you survived. És ugye itt van a megoldás, a kimászás, a lehetőséggel való élés, ennek a kapacitálása, és akkor ott ül az emberünk, örül, felmászott, megoldotta a problémát. So I believe when you show it in pictures, in like this, then you have a lot of ideas and also the humor, because everybody is listening on another way than only sitting like that. You can do it also in a church, then you have give everybody a paper and a pencil. I translate it. Tehát, hogy máshogy vonódnak be az emberek. Amikor közösen rajzoltok, akkor nem csak az van, hogy valaki beszél, valaki pedig passzívan hallgat, hanem be van vonódva, akár magában a rajzolásba is, és ezáltal aktívan részese a történetnek. És azt kezdtem mondani, hogy még gyülekezetekben is ez nagyon jó eszköz lehet. So also in a church or on school, when you are listen and you hear pictures, then you can draw it on a paper and then you remember it much better than only sitting and listening. Igen, ismét erre is tett rá, hogyha csak hallgatjuk, az más szinten marad meg, mint hogyha le is rajzoljuk képekbe, amit hallottunk. So I believe that the drawing language, it is so universal because every child in the world is starting with drawing. Minden gyerek elkezd rajzolni. Minden gyerek. So it is a kind of language what also adults can use for communication. Ez egy univerzális nyelv, és ezt nekünk felnőtteknek is használni kell, ki kell használni ezt a lehetőséget. Open for questions, yes? Akkor, hogyha van valamilyen kérdés, kérés, akkor tudunk válaszolni.